Sziasztok! Hát szeretettel köszöntlek a csatornámon mindenkit. Köszöntök szeretettel, ha most vagy itt először. Én a beregszászi nyúltenyésztő vagyok. Hát 2007 óta foglalkozom nyulak tartásával, és jó pár éve viszont már tenyésztem őket, majd a különbséget már gondolom a videóim alapján már megértettétek. Jelenleg több ideje már, kb. 2 hónapja nem jött új videó, elnézéseteket kérem. Sajnos családi okok miatt nem tudtam egyszerűen időt szakítani erre. Viszont most van egy kis időm, igen, este van, ilyen sötétségben próbálok pár kérdésre válaszolva egy videót készíteni nektek. Ennek a videónak a témája először is az itatás és a ketreceknek a nagysága, ketrecek formája, mérjenek és a többi. Tehát ebbe próbálok egy pár gyakorlatias tanácsot adni nektek. Először is mutatnám, hogy jelenleg milyen ketreceket használok. Tehát ugye ezt már láttátok többször a videómban, ezek lényegében itt nagy testű nyulakra van kitalálva. Itt ez 12 darab fiók. Itt hozzávetőlegesen ilyen 1 méter 20, 1 méter 30 centi a fiókok szélessége. Magassága 60 centi, 60-65 centi, tehát hogy egy német óriásnak kényelmes hely legyen, illetve a mélysége viszont nem több, mint 75 centi. Ez nagyon fontos, hogy szélességbe elmehetünk és magasságba sokfelé, de viszont mélységbe érdemes odafigyelni, mivel nagyon nehéz akkor a nyulat kiszedni belőle. Tehát én ezt a 70-75 centit javasolnám nektek, hogy ezt tartsátok. Ezek általában egy nyúlra vannak ezek a ketrecek megcsinálva, de természetesen ha lefial, akkor 6 hetes koráig itt vannak. Nem azt mondom, hogy túl kényelmesen, tehát lehetett volna nagyobbra is gyártani, de ugye a célnak jelenleg így megfelel. A praktikusság volt a cél, meg az, hogy 2 ilyen ketrec hegysorba beférjen egymás mellé, és hogy nagyjából olyan mutatós is legyen, tehát esztétikai szempontokat is figyelembe vettem. Na most, ha megnézitek, a második ilyen sorketrecem egy kicsivel másabb, bár ugyanazokból a méretekből indultam ki, itt már pannonfehér nyulat tartok. Itt a szélesség a ketrecnek még talán nagyobb is egy picivel, mivel hogy tehát egy 20 centivel nagyobbra sikerült, mivel itt külön csináltam pontosabban, ezeket én csináltam mindet, ilyen fialó részeket, ahol jelenleg ugye a nyuszkó már fészkel is, ha minden jól megy, akkor hát ez már le is kell, hogy fialjon, vagy már le is fialt, talán most szoptat, mert valahol már megtörtént a fialás. Lássátok, itt is már el van készítve a fészek, itt viszont csak 23-ára várható, november 23-ára. Itt azt tüntetem fel, hogy melyik fülszámú bakkal volt pároztatva, itt pedig, hogy mikor. Ugye egy ilyen kis lyukon jön be ebbe a kis részbe. Szeretik nagyon, főleg télen nagyon praktikus, sokkal melegebb van ott bent, mint akár itt idekint, mert ha látjátok itt teljesen, ez egy féleresz, aminek így a front részét egy helyen már felszereltem egy USB lapot, oda készülök még felszerelni egy USB lapot, ami főleg a szelet fogja visszatartani, a hideget nem. Itt pedig ugye a ketrecek, ezek a tenyész bakjaimnak a ketrecei viszont már felfogják a szelet, tehát ott már nem szükséges külön USB lapot még felszerelnem, de ha nagyon muszáj, akkor onnan is befogom térre, majd becsavarozom. Ezek is úgy lettek kialakítva, hogy figyelembe vettem azt is, hogy bármikor ne kelljen még külön merevítőket felszerelni, hanem így az elosztásban úgy van megcsinálva, hogy pont USB lap oda befér. Tehát azok a méretek lettek
kiszámolva praktikusság szempontjából. Ugye, ha megnézitek viszont, ja igen, visszatérek még ezekhez a ketrecekhez, mit nem mentünk végig. Itt a magasság kisebb, mint a német óriásnál, mivel itt nincs szükség olyan nagy belmagasságra. Itt egy max 45 centibe határoztam meg a belmagasságot. Így bőségesen és kényelmesen elfér a pannonfehér. Ő nem olyan, mint például egy német óriás. Most nézzétek a kettő közti különbséget, már csak a fülek miatt is. Ugye látjátok? Tehát nekik szükséges a tér, szükséges a hely sokkal jobban, mint a pannonfehérnek. A lepke torka, az pedig nagyon-nagyon kényelmesen elfér egy ekkora helyen, ő mondjuk most pont egy bak. Megjött egy kíváncsi fáncsi is, egy német juhászom, ő is nagyon szereti a nyulakat, de inkább enni. Érdekessége még a ketrecnek, hogy nem tudom, megfigyeltétek-e, de az ajtók egyben nyílódnak. Na, ő már szökött. Na gyere csak. Még általában nem szoktak kijönni. Egyben nyíló ajtó van, és ami praktikussága, hogy telített ajtó, tehát nincsen itt válaszfal. Miért fontos ez? Biztos, hogy észreveszitek, hogy most aránylag tiszták a ketrecek. Pont tegnap volt időm takarításra. Nagyon könnyen és sokkal hamarabb tudom tisztítani. Mutatom azoknak a kollégáknak, akik azt a kérdést tették fel, hogy tudom őket megvédeni a talpfekélytől, meg attól, hogy a pisi hiába egymás alatt meg felett vannak, ne hújjon az egyikre meg a másikra, mert főleg fehér nyónál ugye brutálisan látszana. Látjátok, ott van egy minimális lecsorgás, de java részét 90%-ba felszívja az alom. És itt az alomban megtalálható jó minőségű szalma, illetve alatta még van faforgács, amely kicsit össze van dolgozva. Télen ettől jóval vastagabban almozok a felfázás miatt. És látjátok, milyen praktikus? Kinyitottam egyszerre 3 szint, hogyha 4 szintes, akkor 4 szint van egyszerre kinyitva. Nem ugrálnak ki, és rágódeszkát teszek be minden elé. Tehát ez a deszka itt nem csak azt a célt szolgálja, hogy ne hújjon ki a ketrecből a kaki, vagy a bármi más, hanem azt is, hogyha megfigyeltétek, minden deszkán itt vannak a rágásnyomok. Mert a nyúlnak folyamatosan rágni kell, mert nőnek a fogai. És hogyha nem rág, nem tudja hol levezetni, akkor elkezdi a ketrecet rágni. És az a legjobb, hogyha itt héli ki, mert hogy igazából ez bármikor egy 5 perc alatt tudom pótolni. Megmutatom, hogy néz ki az, ahol intenzíven nő a nyúlnak a foga. Nézzétek meg, ez ugyanolyan 10 centis deszka volt, már csak 5 centi van meg belőle, és itt is szépen le vannak kanyarintva gyönyörűen az élek, tehát a fogakkal gyönyörűen rágja szétfele. 30-as deszka volt természetesen. Megmutatom a 4 szintesnél, ugyanez a lényeg. Ugyanez a lényeg a 4 szintesnél is, tehát és mindjárt majd szót ejtek még az itatókról, letetőkről. Ugye itt ugyanúgy telibe ajtó van, maga az ajtókra szerelem fel az önetetőket. Az is többféle van az önetetőkből. Annak függvénye, hogy most hány nyúl van, amikor lefial a nyúl, és itt már várom, hogy nem sokára lefialjanak. Itt nagyobbakat rakok be, ilyen 4,5 liter zab, árpa és táp fér be nekik az etetésre. Itt látjátok, ott egyáltalán nincs alól most semmi, mert azt most leszereltem, mert szerette folyamatosan a nyuszkó játszadozni vele, úgyhogy majd, ha megfial, akkor lesz visszaszerelve. És szoktam még úgy játszani, hogy megfelelő vízmennyiség álljon rendelkezésre, hogyha sokat fiol a pannon, és általában majdnem mind sokat fial, akkor 2 darab ilyen 1 literes itatót rakok be. Ezek az itatók beszerezhetők Magyarországon bárhol, érdemes nagy raktárakból megrendelni. Nekem durván 2000 forintba van benne darabja postaköltséggel.
Viszont azért nagyon praktikus, mert egyrészt, látjátok, megmutatom, hogy iszik vele. Itt is ezek mind anyanyulak, itt mind várom, hogy majd fialni fognak. És ez mind pannonfehér. Van közöttük már 2 éves, az például egy 3 éves anya, de gyönyörűen fialnak még mindig. És ja igen, az itatót akartam megmutatni. A nyúl itt szépen aládugja, kis nyelvét, és csepeg a víz. És fontos az, hogy ez egy olyan spéci kis önitató fej, hogy hát legalább 10-15 évig a nyúl tenyésztő kollégák ezt írták róla, úgyhogy azért is ruháztam be itt egy nagyobb összeget ezekre. Tehát ennyi évig kiszolgálja a rendszert. Egy dologra nem figyeltem oda, mikor rendeltem, úgyhogy ti majd figyeljetek oda erre mindenképp, ezt elmondom. Hiába fél eresz alatt van, ide besüt a nap és fényt kap. És ahol víz van, plusz műanyag, plusz fény, garantáltan megjelenik az algásodás. Ahogy látjátok, most is ennek a falán jól látszik, hogy nem teljesen tiszta. Még mielőtt beüt a nagy hideg, egy igen komoly tisztításon fog átesni. Ez általában egy ilyen félnapos program 2-esbe a feleségemmel. Míg ezt leszedegetjük, átdörzsöljük, kitisztítjuk. De hogyha ez ilyen sötétített lett volna, tehát ilyen narancssárga, vagy teljesen matt sárga, tehát nem átlátszó műanyag, akkor szinte egyáltalán nem lett volna algásodás. Itt nyáron volt olyan, hogy 3-4 hetente ki kellett tisztítani az összes ilyen önitatót, és úgy képzeljétek el, hogy jelenleg 70 darab ilyen önitatóm van felszerelve, és azt 70-et egyesével leszedni, egyesével fedőket átmosni, tehát nem volt egy leányálom. Ugye ez a második típusú ketrec, tehát itt lássátok 4 szint van visszatérve a ketrechez, és plusz a fialtató rész, itt durván 1,40-et hagytam meg, 20 cm plusz 1,20. Tehát ezek a méretek, és befele természetesen 75 centitől nem több. Itt vannak, amik a tenyészbakoknak van, ezt legutoljára készítettem el ezt a ketrecet. Ez 3 szintes, 9 fiók van. Fiókok külön megjelölve, hogy még ketrecbe hanyasbak, külön lássátok feltüntetve a baknak a anyja, apja, tehát hogy milyen vérvonalból is van. Ez nagyon fontos, amikor visznek tőlem, vásárolnak nyulakat, és én akkor mindig lefotózom nekik, hogy melyik vérvonalból kaptak nyuszit. Így garantált, hogyha jönnek akár 1-2 év múlva is vásárolni tőlem újra, akkor garantált, hogyha emlékszik rá, hogy honnan vett, akkor biztos, hogy nem fog rokon lelket kapni, még véletlenül se. Hogyha például maradt abból a vérvonalból, akár nőstény, akár bak, hogy olyan vérvonalat fogok neki adni, mert mind a 9 bak külön vérvonal, hogy amilyen neki megfelelő. Ezek a ketrecek itt már megint csak az anyag miatt lettek úgy kialakítva, hogy ugye 2 méteres magasságba állítottam be, 2 méter 10 centire, ugyanúgy, mint ezeket a ketreceket, viszont itt már úgy osztottam el, úgy próbáltam kitalálni a nagyságot, hogy egy ilyen bak, hogyha itt éli le az életét, akkor kényelmesen legyen, tehát felfele is legyen meg a megfelelő magasság, és tehát na, itt ezek, ha jól emlékszek, most nincs nálam mérőszalag, de így lemérve, ezek 55 vagy 60 centi szélesség, 60 centi szélességűek, és ugyanúgy 75 centi a mélység, a magasság itt viszont szintén megvan a 60 cm. És van ugye külön a nevelő ketrecem, ezt azt hiszem 4 éve csináltam, ez egy 20 fiókos nevelő ketrec, nagyon praktikus, mert kis helyen 40 nyulat tudok benne tartani minimum. És fontos az, hogy amikor leválasztom a nyulakat, és le vannak választva már legalább egy hónapja az anyjuktól, akkor egy hónap után, ha elérték a 3 hónapos kort,
akkor már 3 hónapos kortlők elkezdik egymást kergetni, főleg a fiúk, lányok, ezért kettesével szétosztom őket a ketrecben. Nagyon ritkán 3-at is beleteszek nőstényből, de fiúból csak 2-t, mert a nyulaknál egy hierarchikus rendszer van, tehát mindig van, hogyha 3-an vannak, mindig van egy király, van egy herceg és van egy szolga. De hogyha csak 2-en vannak, akkor van a király és van a szolga. Összeverekednek, aztán majd eldöntik, hogy ki lesz a király, ki lesz a szolga, de ez mindig így van. Ha 3-an vannak már egy helyen, akkor főleg bakok, és már több mint 3 hónaposak, sajnos akkor előfordulhat, hogy olyan szinten össze tudnak verekedni, de ez 2-nél is előfordulhat, hogyha mind a 2 nagyon domináns, hogy képesek szétharabdálni egymást. Pont most van egy ilyen esetem, majd mindjárt megmutatom, ha még belefér a videóba, de elég sokat tartottunk. Hát így 3 hónapig tartani kell ezt a nyuszit, hogy legyen belőle valami, mert teljesen szétharabdálta az oldalát a másik nyuszi. És azért praktikus ezek a méretek, mert ilyen 3,50 ennek a ketrecnek a hossza, de ilyen 50 centi széles, 45 centi magas, és ugyanúgy 70 centi mély a fiókoknak a nagysága. De itt kényelmesen nem túl sokat tudnak szaladgálni, sokkal szebb ütemben növekszenek, mint például, hogyha egy ilyen nagyobb ketrecbe hagynám őket, és mivel külön vannak, így nem 3-4-5 összezsúfolva egy helyen, így szebben fejlődnek, sokkal egészségesebben fejlődnek, és kisebb a valószínűség, hogy betegek lesznek. Terv az tavaszra, hogy lesz egy nagy betonozott tavaszi kifutó nekik, kétfele választva, ahol a tavasztól őszig úgy lesznek majd szétválasztva, hogy tavasztól őszig külön a bakok, külön a nőstények, amelyeket vágni fogok, hogy szabadon szaladgálhassanak, és minden nyúlra legalább jusson egy ilyen 1,5-2 négyzetméteres hely, ahol tudnak majd szaladgálni. Mert ez is nagyon fontos, hogy ha nagyon összezsúfoljuk őket, főleg a nyári nagymelegbe, sajnos akkor megtörténhet egy olyan probléma, hogy elkezdenek pusztulni a nagy melegtől. Nekem az idén hiába itt egy komoly nagy heperfa is van a ketrec előtt, tehát itt egy ilyen 15 fokkal hűvösebb van, mint például kint a napon, vagy árnyék nélkül. Mégis sajnos szenvedtek a nyuszik, és főleg ezekben a ketrecekbe pusztultak el sajnos nyuszik. Ez a ketrecem, ez még vagy 8-9 éve készült. Hát sajnos ez nem egy ilyen raklapokból készítettem, az oldalát és az alját. 3 szintes, 12 fiókos. Itt ezeket a méretet azért nem adom meg, mert ez nem egy ideális. Ez csak hirtelen jött egy ötlet, de még használom. Körülbelül jövő évig, mert látjátok, elég nagy hézagok vannak ott az alja miatt, és így könnyen a rágcsálók bemehetnek a nyulakhoz, és ugye ha már bemennek a rágcsálók, akkor mindenféle betegségeket be tudnak vinni. Etetésre ilyen önetetőket használok. Itt internetről néztem le a formát, egy ismerősömnek, egy ilyen kis ezermester ismerősömnek megmutattam. Megkértem, hogy csinálja meg, ebbe 1,5 liter ilyen keverék fér bele, és innen, ahogy eszik kifele a nyúl, onnan folyamatosan a gravitáció hatására töltődik, és feltétlen úgy kértem, hogy mindegyiknek zárható teteje legyen. Egyrészt nem megy bele a rágcsáló, se víz, se semmi más, se kosz nem megy bele. Persze a nyulak itt is megtehetik azt, hogy kezdik kikapargatni, ilyenkor feljebb lehet tenni, ugye, hogyha elég magas a ketrec, de aránylag nagyon jó szolgálnak, főleg amikor hízlalásról van szó, akkor telenyomom táppal, és vagy ha el kell mennem valahova, és ha ez tele van nyomva, plusz a víz, lényegében 2 napig nem kell velük foglalkozni, tehát nyugodtan elmehetek, úgyhogy senki nem figyel rájuk. Hát röviden és tömören ennyi. Nem tudom, ott van lent a kis szerencsétlen, őtet harabdálta össze. Nem tudom, mit fogunk most látni belőle. Befújtam az oldalát. Gyere közelebb.
közelebb jön vajon? Látjátok, a füléből is harapott ki darabokat, úgyhogy nagyon betyárosan összeverekedtek, hogy ki legyen a király. Aha, most látszik, ott az oldalán sebek vannak. De ez semmi, ahogy közelről látszik. Tehát ő 3 hónapig minimum gennyes lesz a húsa, úgyhogy addig levágni se lehet lesz. Hát elég hosszúra sikerült ez a videó, de köszönöm a figyelmeteket. Remélem adtam ötleteket, hogy mire érdemes odafigyelni. Ha bármi kérdésetek van, akkor írjatok kommentet, és én igyekszek most már 24-48 órán belül válaszolni rá. Ennyi most az állományom, várom a fialásokat, röviden és tömören. Köszönöm a figyelmet, sziasztok! Jó nyulászkodást!